Jó napot! Én Simón Illa Anita vagyok Magyarországról, és most Iván Kurátov Menám Múza című versét szeretném elszavalni magyar nyelven. A fordítást készítette Balla László. Múzsám. Múzsám, dalom, el nem adom. Sose tudnám piacra vinni versem. Gyalázat volna vásárlót keresnem. Rejtett ketten éneklünk csendben. Ha meg hangunk netán hamisított, ezt is őrzik hétpecsétes titkok. Ha nem jutott elég tűz a versbe, munkát tűzt bevesbe, kályhádat senyvedve hevítse veresre. De gyúlülj erőm, s már tömegeknek zengve, szomheve hasson mélyre. S neki mélye, gáncsolja őket, fullánkos szenteskedőket, más verejtékén élősködőket, vérben fürdőket. Szolgálja azt, aki ma még nyomorogva óhajtozza. Jöjjön a vég, és a földi boldogságról lemondott rég. Múzsám, dalom, el sosem adom.